Az elmúlt napokban szellemi életünk számos képviselője, írók, elemzők, újságírók vagy éppen tudósok szokatlan egységben mondtak ítéletet a Questor botrányról. Azt mondják, amit mi is gondolunk, amit önök is gondolnak. Ebben az ügyben megmutatkozik az Orbán kormány teljes politikai karaktere. Ez a botrány nem csak leleplezője a rezsimnek, de egyben sírásója is. Paul Lendvai így fogalmaz, a Questor történet maga a magyar mocsár. Ág Attila politológus a napokban így írt. Egy évvel a választások után Orbán maga írja nap-nap után saját nekrológiát. A demokratikus ellenzéknek pedig segítenie kell, hogy megrövidítse a kormány szenvedéseit. Ungvári Rudolf író így fogalmazott. Abszolút felelősség terheli az egész magyar kormányt. A mai demonstrációt kezdeményező politikai pártok ezen gondolatok szellemében egy közös deklarációt fogadtak el, amelyben vállalják a megkárosított magyar társadalom teljes körű kártalanítását. Így fogalmaz a deklaráció. A Fidesz leváltható. A Fideszt le kell váltanunk, és a Fideszt le is fogjuk váltani. Vissza fogunk adni minden jogszerűtlenül elbitorolt vagyont, földet vagy éppen trafikot. Újra teremtjük a stabil, biztonságos, szolidáris és európai Magyarországot, és végezetül helyreállítjuk a jogállamot. Most pedig szeretném zárszóként a színpadra szólítani Sebő Gábort a Szabadság Színpad nevében, hogy egy képletes meghívót nyújtson át önöknek. Kedves barátaim, tisztelt érdeklődők, politikai aktivisták és politikai érdeklődő közönség, én most arra szeretném csak felhívni a figyelmet, a mai nap, ez a gyönyörű tavaszi nap egyben a költészet, a magyar költészet napja, József Attila születésnapja. Itt a szomszédban tőlünk pár léterre, a Szabadságtér másik csücskében, a megszállási emlékműnél egy egyenes derekú civilekből álló csoport már több mint egy éve tiltakozik ott a történelemhamisítás ellen, ami ma már a létező szobor miatt nem is a történelemhamisítás önmaga, hanem egy sunyi önkény és mindenkin és mindenen át gázoló erőszaknak a jelképévé vált. A mai napon a társaságunk, a Szabadság Színpad egy egész napos költészeti napot tart, amelyre most ezennel önöket nagy szeretettel meghívom, akit érdekel egy ilyen politikai, a fűtött hangulat után egy kicsit oldottabb, de azért a mai napra is áthallásokat hozó költőnek a szavait meghallgatni, illetve van kedves verse, amelyet felolvasna vagy elmondana, mindenre van lehetőség. Hajnali 3-ig ott leszünk, ma 11 órától ott vagyunk folyamatosan, és örömmel látunk bármit. Köszönöm szépen! Most pedig hallgassuk meg együtt Beethoven örömódáját, amely az Európai Unió himnusza. Mai rendezvényünk ezennel véget ért. Én mindenkinek nagyon szépen köszönöm a rendezvény szervező politikai pártok nevében is, hogy eljött, hogy kiálltok egymásért, hogy kiálltok azokért az ügyekért, amelyek a társadalmat szétszakítják és nyomorba döntik. Kérem, hogy álljatok ki ezután is az ügyek mellett. És mindenkinek nagyon szép, most már kevésbé napsütötte, de hosszú hétvégét és szép pihenést, jó pihenést kívánok. Viszontlátásra!